Most 11 meglepő és furcsa tünetet fogunk bemutatni, amelyek a D-vitamin hiányára utalhatnak. Természetesen a legtöbben ismerik a szokásos D-vitamin hiány okozta tüneteket. Derékfájás, depresszió, magas vérnyomás, gyulladások, autoimmunbetegségek, azonban a most következőket nagy valószínűséggel te sem ismered. Ezek nem annyira általános tünetek, mint a felsoroltak, és gyakran nem is kapnak akkora figyelmet, emiatt pedig nem a D-vitamin hiányának tulajdonítják őket. Az ember testében körülbelül 25 000 gén található, és ezek 10%-át nagymértékben befolyásolja a D-vitamin. Sajnos a testünkben rendelkezésre álló D-vitamin mennyiséget nem egyszerű kimutatni, mivel a különböző vérvizsgálatok is kizárólag az inaktív formájára összpontosítanak, nem pedig a sejtszintű mennyiségekre. Ráadásul a most következő furcsa tüneteket nem gyakran reklámozzák, mivel a rendelkezésre álló tudományos evidenciák szembe mennek a világ legnagyobb gyógyszeripari cégeinek az eredményeivel. Senkinek sem célja, hogy kiderüljön, hogy a D-vitamin pótlása olyan tüneteket is képes lehet megszüntetni, amelyekre már jól jövedelmező lehetőségeket kínálnak az említett cégek. Íme a 11 meglepő tünet, amire mindenképpen érdemes odafigyelned. Első fejizadás. Általában csecsemőknél fordul elő, de serdülőknél és felnőtteknél is megfigyelhető, ritkább esetekben. Ha arra leszel figyelmes, vagy fejed a tested többi részéhez képest jobban izzad, úgy mindenképpen gyanakodhatsz D-vitamin hiányra. A magyarázat emögött az, hogy a fejünk és az arcunk több izzadásmirigyet tartalmaz, a D-vitamin hiánya pedig túl aktív immunrendszert okozhat. Ennek eredményeként az agyunk erősebb izzadást rendel el a testünkben, ami legelőször a fej területén fog jelentkezni. Második, éjszakai izzadás. Az éjszakai izzadás nyilván teljesen normális a meleg nyári napokon, és nem ad okot a félelemre. Azonban, ha ez az erős izzadás még akkor sem enyhül, amikor a hőmérséklet már alacsonyabb, úgy ez jelezheti a D-vitamin kevesebb mennyiségét a testedben. Harmadik, hangulatingadozások. Nyilvánvalóan az érzelmi állapotok változása rendben van, nem lehetünk mindig boldogak, ahogyan szomorúak se. Azonban azt fontos tudnod, hogy a D-vitamin szabályozza a hangulatod, és erősen befolyásolja az érzelmeidet is. Hiánya megzavarhatja a kortizol szintet az agyban, ami érzelmi ingadozásokat okozhat. Ha arra leszel figyelmes, hogy mostanában gyorsabban változik a hangulatod, úgy érdemes lehet figyelmet fordítani a D-vitamin szintedre. Negyedik, motiválatlanság. Elképesztően hangzik, de a legfrissebb kutatások alapján a D-vitamin hiánya még a motivációnkat is befolyásolhatja. Az agyunk egyik kisméretű területe, a nucleus accumbens, a motiváció és jutalom centruma, amely dopaminon alapul. A nem megfelelő mennyiségű D-vitamin pontosan erre a területre lehet kihatással, megzavarhatja annak működését, így pedig könnyedén céltalannak érezhetjük magunkat. Ötödik, pánikrohamok. A pánikrohamok jellemzően a B1-vitamin hiányával állnak összefüggésben, de a D-vitamin is szerepet játszhat kialakulásukban. A pánikroham egy erős félelem vagy szorongás, amely hormonok és neurotranszmitterek, például szerotonin hatására alakul ki. Az amigdala, amely a félelem szabályozásáért felelős terület az agyban, képes befolyásolni a szerotonin szintjét, ami pedig közvetlen kapcsolatban áll a D-vitaminnal. Pontosan ezért szoktak pánikbetegeknek első körben magasabb dózisú D-vitamint javasolni, mivel sok esetben már ez is enyhítheti a tüneteiket. Hatodik, csontfájdalmak. A D-vitamin szorosan kapcsolódik a csontépítéshez, hiányában nem ritka, hogy kialakulnak belülről fakadó csontfájdalmak. Ez a probléma viszonylag könnyen orvosolható, de magas dózisban kell szedni, legalább 10 000 nemzetközi egységet. Nyári időszakok alkalmával mindenképpen jó döntés lehet több időt tölteni napsütötte helyeken, mivel a napfény segítségével is fokozhatjuk a D-vitamin termelését. Hetedik, izomgyengeség. A D-vitamin közvetlen hatással van a kalciumra, és kalcium nélkül az izmok nem tudnak megfelelően összehúzódni. Ennek eredményeként izomgyengeség alakulhat ki, ami főként a lábakban és a vállakban jelentkezhet. Alacsony D-vitamin szint esetében a kalcium nem lesz képes hatékonyan felszívódni a testünkben, ami hosszú távon az említett izomfájdalmakat és gyengeséget okozhatja. 8. Ízleti merevség. Főként a térdben és az ujjakban jelentkezik, gyakran gyulladás miatt.
A D-vitamin fontos szerepet játszik a porc és kötőszövetek egészségében, hiányában pedig gyulladás és ízületi merevség alakulhat ki, ami porckopáshoz vezethet. Az ilyen típusú ízületi merevségek nem csak a D-vitamin pótlásával, de a megfelelő nyújtások rendszerességével is megelőzhetőek. 9. Krónikus fáradtság. A D-vitamin támogatja a mitokondriumokat, amiket úgy kell elképzelned, mint a sejtek atomerőművei. Hiányuk esetén kevesebb energia termelődik a testünkben, ami végső soron fáradtsághoz vezethet. Emellett a D-vitamin hiánya gyengébb vírusvédelmet is eredményezhet, ami szintén hozzájárulhat a tartós fáradtság megjelenéséhez. 10. Szellemi lelassulás. A D-vitamin nagy hatással van az agy elülső részére, amely kommunikációs központként működik. Amennyiben nem áll rendelkezésre elegendő D-vitamin a testünkben, úgy döntéshozatali képességünk és koncentrációnk lelassulhat. 11. Állandó éhségérzet. A D-vitamin fontos szerepet tölt be a leptin szabályozásában. Többek között ez a hormon felelős a koplalás elkerüléséért, illetve szabályozza, hogy mennyire érezzük magunkat éhesnek. Ha ez a hormon nem működik megfelelően, úgy állandó éhségérzet alakulhat ki a testünkben, még akkor is, ha amúgy semmi szükségünk nincs tápanyagokra. Emellett a D-vitamin javítja az inzulin érzékenységet, így a tápanyagok jobban bekerülnek a sejtekbe. Tartós D-vitamin hiány esetén inzulinrezisztencia jelentkezhet, ami miatt állandó éhségérzet alakulhat ki a szervezetünkben. Ezzel videónk végére érkeztünk, és biztosak vagyunk benne, hogy említettünk olyan tünetet, amiről nem is gondoltad, hogy a D-vitamin hiánya okozhatja. Mindenképpen javasoljuk, hogy figyelj oda a D-vitamin pótlására, továbbá jó döntés lehet támogatni olyan kiegészítőkkel, mint a magnézium, K2 vitamin vagy a B6 vitamin. Te odafigyelsz a D-vitamin pótlására? Ha igen, hogyan gondoskodsz róla? Válaszodat írd le kommentbe, és ha hasznosnak találod a videóban elhangzott információkat, úgy iratkozz fel csatornánkra, legyél csatornatag és oszd meg korábbi tartalmainkat barátaid között is. Köszönjük megtekintésed, hamarosan újra találkozunk!